A mai rendezvényünkön bemutatjuk a globális korrupciós barométer legfrissebb adatait. A Transparency International 2 évente jelentkezik ezzel a korrupciós barométerrel. 107 országban készült felmérés, és összesen 114 000 állampolgárt kérdeztek meg a kérdező biztosok. Az elmúlt 2 évben Magyarországon 61%-kal az embereknek mondta azt, hogy az elmúlt 2 évben nőtt a korrupció. Az állami korrupcióra is rákérdeztünk, és azt találtuk, hogy 5 fokú skálán 3,8 pont az, ami a korrupció súlyosságát jelzi, az állami korrupció súlyosságát. Több mint fele a lakosságnak úgy gondolja, hogy nagyon komoly összefonódás van egyes cég vagy cégcsoport, illetve az állam és a kormány működése között. A kormány korrupcióellenes munkáját csaknem a lakosság fele lényegében eredménytelennek ítéli. Egyértelműen az látszik, hogy a politikai pártokat tartja a lakosság a legkorruptabbnak, második helyre pedig az üzleti szektor került. 71%-a mondta a magyaroknak azt, hogy a hétköznapi embereknek szerepe van a korrupció megfékezésében. Mindössze 30% jelentené azt, hogy a korrupciós esettel találkoznak. Ez az a mutató, ami a leginkább kiri az uniós átlagból. A 70%-ból 41% mondta azt, hogy azért nem jelenteni, mert úgysem történne semmi. Felteszem, ők úgy gondolkodnak, hogy korrupció volt, van és lesz, és nincs mit tenni, ezzel együtt kell élni. És 21% mondta azt, hogy fél a korrupció következményeitől. Nem először működünk együtt itt a Transparency International-lel. A korrupció az egyik olyan téma sok más téma között, amellyel rendszeresen foglalkozik a képviselet. Több mint 15 éve áll a fókuszban ez a kérdés az Európai Bizottság számára is. Nem magyar jelenségről van szó, ez nyilvánvaló, minden uniós tagállamot, sőt minden államot érint világszerte ez a probléma, nyilván eltérő mértékben. Az Euróbarométer keretében csináltunk egy kutatást tavaly, amelyből az látszik, hogy a magyaroknak az uniós átlagnál jóval nagyobb része gondolja, hogy a korrupció súlyos probléma. Az uniós átlag 74% volt, a magyarok ellenben 96%-ban gondolták, úgyhogy nagyon komoly probléma, amit meg kell oldani. Nagyon nagy szükség van arra, hogy motiváljuk és megszólítsuk az embereket, és elsősorban a fiatalokat. Idén is egy nagyszabású nyári kampányba kezdtünk. A Sziget fesztiváljain szeretnénk részt venni, illetve már részt is vettünk. Például múlt héten a Volt Fesztiválon több mint 2000 fiatalt szólítottunk meg, és beszélgettük velünk személyesen. Másik soron pedig közösen táncolhatunk a korrupció ellen, hiszen az idei nyári kampány témája, illetve szlogene az, hogy ideje mozdulni, és aktívan tenni a korrupció ellen. És ez a tánc ez nagyon jól jelképezi ezt az aktivitást és ezt a közös erőt, hogy igenis közösen kell együtt fellépnünk. És idén is ez lesz, a Sziget Fesztiválon leszünk jelen, és nagyon örülünk az együttműködésnek a Szigeten. A Szigeten részt vesz Európának pont az a célcsoportja, tehát pont az a fiatal réteg, mondjuk úgy a 15 és 22 éves korosztály, akiknek az ilyen jellegű üzenetekkel, vagy az ilyen jellegű üzeneteket érthető módon közel kell hozzájuk vinni. Ezt a projektet, vagy ezt a flashmobot, amit most láthattak, ezt megelevenítjük a szigeten, méghozzá
a pénteki napunkon, augusztus 9-én, 16 óra 30 perckor a világzenei nagyszínpadunkon, és ha jól tudom, akkor Jonathan Knopp, angol és brit nagykövetünk is ott fog táncolni a szigeten. I will be participating in our flash mob dance. Please come and laugh. Please come and participate. And to be serious for a second, transparency is one of the issues globally that the British government thinks is vital everywhere, at home in the UK, in Europe, around the world. And that's the reason why it's one of Britain's G8 priorities this year, as you may have seen already. Locally too, it's one of the issues which is on our agenda. We've got a very rich dialogue with the government here in Hungary. We've got a very rich dialogue with associations like Transparency International. Looking forward to work in the future in supporting the work that Transparency does. Not just in supporting the excellent work also that the Sziget Festival does, not just for music, but also on social issues and important issues like transparency. The Norwegian Embassy is pleased to continue our support and long-standing cooperation with Transparency International. Actually, we have signed a contract today, a new contract. And it's a pleasure to participate in this launching event with the TI and the British Embassy and the Dutch Embassy. Our common goal is to contribute to a more transparent economic and political environment, which would benefit Hungarian and Norwegian businesses, but most important, the Hungarian people. Fighting corruption is not only the task of professionals and politicians. Quite the contrary, it's up to all of us. Therefore, campaigns like last year's Big Splash events or this year's Dance Against Corruption are meant to draw attention to what we can do in our daily, everyday life. Úgy tartják, hogy mondjuk egy jól működő demokráciához legalább 2 generációváltás kell, és hogyha megnézzük a mai fiatalok, gyakorlatilag annak a generációnak a gyerekei, akiknek a politikai szocializáció a rendszerváltás idejére esett, vagyis a generáció, tehát ők már egy teljesen új generáció, és azért gondolom, hogy számukra tényleg ez egy nagyon jó lehetőség, én is úgy látom, hogy kicsit másképp gondolkodnak. A korrupció gáz, az antikorrupció full, és remélem, hogy nem csak elvont norma lesz számukra, hanem a normális élet része. Köszönöm. Köszönjük szépen!